Milyen csaj, szia Szepesi Niki, a ruha alól lóg a bikiniki, a bikini alatt mézes köcsög. Gyere Niki, hadd fogjam a csöd kis kezedet, téged minden vízilabdás imádna. Ráúszásra mennek rá a piros pöttyös labdádra. A mosolya ártatlanul kedves, de odalent állandóan nedves. Mert vízbe van. A pasikat ő annyira mahinálja, hogy teljesen elkopik a Vagány, az biztos. A könyveladás egyenesen bukta, ha csak az veszi, aki még nem dumált vele. Bármerre megy a csapat a világba, mindig van egy sportoló a pici szobácskádba. Mindegy neki Finnország vagy Bosznia, csak bárhová megy, legyen kivel tosztot sütni. Mindegy neki egy cseppet se kényes, lehet puha vagy kemény a dénes. Egyszer rajta kapták, de ő nem bánja, a rúdugró rudjával a szertárba. Az atléták akkor járnak kedvébe, ha gerelyeket hajítnak a segédedzőre. Mellenhátos egy kis gyors a végére, s ha elég laza ráadás a végtelenségig.